Hogy csinál Gyula? Mutasd meg! Megbeszéltük, hogy Gyula bemenne. Miért már megint te fogsz nyerni? Hát biztos is lesz. Mit Oda figyelj! Pipáltasd, addig ne is merítsen. Addig ne is merítsen, mert megvadul. Bevaszhatok már vele. Ez 5 kilós is lesz. Mi a tigriszhoz? Menjél már picsába, kárászoddal. Fényképezd le! De ne engedd annyira izé. Vigyed arra. Napha! Napha? Bazd meg, erejű van benne. Hát van benne. Na jó, most már emelt híjat. Függőlegesen úgy. Azt nézd meg, az izmos megfog. 10 és fél. Berti már megint olyan balfasz voltál, ezt se bírtad leverni? Nem érlegel, visszalököm, akkor megvan. Nehogy visszalöv. Akkor befogva a szállni, vigyázz. Vigyük a parttól el, vigyük a parttól el. Ki fog ugrani. Az előbb is ez volt, csak nem akasztották le. Szerencség Hogy van. dobtad be olyan messzire? Ennyi volt. Ennyi. Látod? Elmegy, ezért nem akartam. Kiengedted a kűre. A címkét vedd le róla. Most azt veszem. Ez Józsi. fagyasztóval volt. Metro! Ott rá van, ott a bélyegre, Metro! Legalább csaljál, hogy nehezebb vagy könnyebb legyen, mint az előbbi, ugyanaz. Egy 35 dekás szólbot tegyél a száját. Elrágta. Ha már tele van. Elrágta a zsinó. Józsi, milyen zsinót vettél? A faszom gyere, a tofány orrodban. Én horgásznak vettem zsinót. Berti, te csak horgászni jársz neked? Csaliznak, botot adnak? Személybe akad Minden, hát figyelj már, mint a nagyon. Az egyik a szemükbe, a másik meg. Várja már, Én vagyok fényképezd már, ahogy... Ebben videóra vettem az egész. Igen? Hát persze, hogy felrakjuk az izére, moszos honlapra, hogy És ki, bogáncsa. te fogtad a legnagyobb halat. gyere, vedd ki, bazd meg, ha ilyen hülyeség. Ha 3 horog van benne, Kettő. akkor harapok a seggedbe. A lányom szoktam mondani. Nándi, olyannak ismersz, aki csal? Igen, olyannak ismerem. Nem én mondtam, bazd meg a ivaréret barátom. Gyere, nézd meg. Látom, Hány ti van rajta? várjál, én már 4-et látok, 2-t ittam, ez már 4 tű. Duplát látok, úgyhogy 4 tű. Jó, miért nem, mikor vitánkol, mert Geci már fog még 2 kárát. 4 kiló 6 deka. 10 kiló 6? deka. 10 kiló. 4 kiló 6 deka, mínusz a tára. Kiló, de az nem létezik. Gyere vissza, gyere nézd meg! Gyere, úgy se látod különben. Csak nagy kép. Úgy se látod, nagy kép. Ő ma még nem fogott semmi. Micsodál? Filmezed? Az én szereléken fogta? Az én szereléken fogta? Mikor... Ez Még Samsung Omnia 7. amikor ott itt a haladbe horgászatok? Ez Szélannyival. Leszárától lehet horgászni. Mind